Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és Jézus Krisztustól. Szeretettel köszöntünk mindenkit a Gyömrői Református Gyülekezet Isten tiszteletén. 23. Zsoltár a jó pásztor, Dávid Zsoltára. Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Füves legelőkön terelget, csendes vizekhez vezet engem. Lelkemet felüdíti, igaz ösvényen vezet az ő nevéért. Ha a halál árnyéka völgyében járok, és nem félek semmi bajtól, mert te velem vagy, vesződ és botod megvigasztal engem. Asztalt terítesz nekem ellenségeim szeme láttára. Megkened fejemet olajjal, csordultig van poharam. Bizony jóságod és szereteted kísér életem minden napján, és az Úr házában lakom egész életemben. Drága mennyei atyánk! Ebben a mostani vírusos helyzetben sokan talán reményvesztettnek érezhetjük magunkat. A temérdek megpróbáltatás, amin nap mint nap szembe kell nézzünk, sok energiáinkat felemészti, és kételyek közé terel minket. Sokan elgondolkozunk, vajon miért történik mindez? Miért kell szenvednünk? Miért kerülünk messze a szeretteinktől? Miért kell örökké búcsút mondanunk szüleinknek, nagyszüleinknek? Nem látjuk át a dolgokat, és ez kétségbeesést okoz számunkra. Megfeledkezzünk arról, hogy te itt vagy velünk, és vezeted a mi életünket azon az ösvényen, amelyen meghívtál minket. Hálásak vagyunk, hogy megfáradt testünkkel és lelkünkkel te hozzád fordulhatunk, hogy te meghallgatsz minket, és támaszt nyújtasz, hogy bármikor meríthetünk a te forrásodból, ami megújult erővel áld meg minket. Hálásak vagyunk gondviseléseért, amiért könnyedén megfeledkezünk. Kérünk, Urunk, adj nekünk erőt, hogy tovább tudjunk menni a nehezebb időszakokon, hogy át tudjuk ugrani az akadályokat, és nem megrettenni, megfutamodni tőlük. Add, hogy minden ember megtapasztalja a te végtelen szeretetedet és gondviselésedet. Kérlek, adj vigaszt a gyászolóknak és a lelkileg megtörteknek, hogy tovább tudjanak lépni és elfogadni az akaratodat. Bocsáss meg, Urunk, ha néha letérünk a nekünk szánt útról, mert könnyebbnek látjuk a másikat. Vagy ha nem vesszük észre munkádat az életünkben, bocsáss meg botlásainkat és bizonytalanságainkat, és add, hogy mindig visszataláljunk a szerető szívedhez. Amen. Kedves testvérek, folytatjuk a 23. Zsoltár tanulmányozását a mai, reményeink szerint utolsó online Isten tiszteleten is. Így olvasom most újra a 23. Zsoltár 3. versét. Lelkemet felüdíti, igaz ösvényen vezet az ő nevéért. Ez a vers szoros összefüggésben áll a korábban olvasott versekkel. Folytatása Dávid király hálaadásának, mely Isten gondviselését dicséri. Miután Dávid egy metaforában kijelenti, hogy az Úr az ő pásztora, aki füves legelőkön és csendes vizeken terelgeti őt, folytatja a metaforát és továbbra is Isten vezetését hangsúlyozza az életében. Azt olvassuk a 3. versben, hogy Isten igaz ösvényen vezeti az ő, azaz Isten nevéért. Ha egy pillanatra megállunk és kibontjuk ezt a képet, akkor az emberiség egyik legelterjedtebb élethasonlatát találjuk benne. Az élet egy út, melyet végig kell járnunk. Ráadásul a Zsoltár alapján van olyan út, amely igaz, és van olyan út, amely nem az. Nem véletlen, hogy Jézus maga is használta ezt a képet. Van keskeny út, mely az örök életre visz, haza Istenhez, és van széles út, mely a kárhozatra visz. Az igaz útképe figyelmeztet bennünket. Nem csak egyféle út van, nem csak egyféle úton járhatunk. És ha van igaz út, de van olyan is, amely nem igaz, akkor nem mindegy, hogy melyiket járjuk, mert nem egyfelé tartanak. A jó pásztor nyája az igaz ösvényen, a keskeny, de Isten felé tartó úton jár. A pásztor vezeti az ő nyáját a keskeny úton. Erős kézzel vezeti őket, ahogy erős kézzel vezette Izrael népét már az Ószövetségben is. Egy olyan úton vezet Isten, melyben vannak a metafora szavaival élve csendes vizek és füves legelők, de ott van rajta a halál árnyéka völgye is. A legjobban azt szeretem a Zsoltárok könyvében, de az egész Bibliában is,
hogy annyira hiteles és valódi képet tár elénk az életről, és Isten jelenlétéről az életünkben. Nem csak addig visz el, ameddig kényelmes menni, nem csak azt mutatja meg a kereszténységből, amit könnyű megemészteni, hanem azt is, amit nehezebb, amit olyan sokszor számon is kérnek rajtunk. Ha hiszel Istenben, miért történnek rossz dolgok veled? Miért félsz a betegségtől? Nem fog megvédeni az Istened? Miért betegedsz meg te is? Miért nem gyógyulsz meg azonnal? Miért jártok ti, keresztjének is a halál árnyéka völgyében? És talán sokszor mi magunk is feltesszük magunknak ezeket a kérdéseket. Megéri nekünk ezen az úton maradni? Nem lenne egyszerűbb a széles út? Miért is követem Istent, ha sokszor ez a nehezebb út? Mi lenne, ha alkalmaznám az életemben az energiaminimum elvét? Ha csak most az egyszer a könnyebb utat választanám, ha elengedném magam egy kicsit? Miért maradjak Isten mellett, ha sokszor pont ugyanolyan kríziseken megyek át, mint azok, akik hírből sem ismerik őt? Sokkal könnyebb lenne úgy keresztjénnek lenni, hogy csak a csendes vizekig, meg a füves legelőkig tartana ez a Zsoltár. Ott tennénk egy pontot, és boldogok lennénk. Komfortosabb lenne az igaz út, ha csak az oázisban várhatnánk Krisztus visszajövetelét. Ha mindazok a földi körülmények, melyek most is sokunkat nyomasztanak, akár a vírus, akár más problémák, nem érintenének minket, mert Istenhez tartozunk. De ez nem így van. Hogyan lehet mégis ünnepi ma ez a Zsoltár előttünk? Hogyan adhat erőt és reménységet a legmélyebb pillanatokban is? Az ígéret által, amit a vers eleje hordoz. Isten, a jó pásztor, felüdíti a lelkünket, az én lelkemet. Mert Dávid ebben a Zsoltárban erről tesz bizonyságot. Isten gondoskodik az ember testi szükségleteiről, élelemről és italról. Ezt tapasztalta Izrael népe is már a kivonulás történetben is. Mert mindig adott a sokszor háborgó népnek mannát és vizet, de még fűrjeket is. Gondoskodott a választott nép testi szükségleteiről, ahogy Jézus is gondoskodott az őt követő sokaság jól lakásáról, mikor 2 halból és 5 kenyérből 5000 férfit és a hozzájuk tartozó nőket és gyermekeket megetette. De mennyivel többről gondoskodott valójában mindkét esetben, hiszen az emberek csodát éltek át, mikor a pusztában manna hullott az égből, víz fakadt a sziklából, és akkor is, mikor néhány kenyérből és halból több ezren jól laktak. Isten nem csak a testi szükségleteikről gondoskodott, hanem arról is, hogy miközben esznek és isznak, megtapasztalják, hogy velük van Isten. A zsidó nép a kivonuláskor és Jézust követve is ugyanazt a tapasztalatot élte át, amit mi olyan sokszor nem is értünk. Az élethez szükséges alapvető dolgok nem természetesek. Ha nincs kenyér és víz, az ember nem lakhat jól, és itt most tekintsünk el a különböző diétáktól, amik kenyeret nélkülöznek. Ha pedig az ember nem lakhat jól, a lelke sem lesz rendben. Mondják, hogy az éhes férfi veszélyes, de tapasztalataim alapján az éhes nő az sokkal veszélyesebb. Dávid ebben a Zsoltárban Isten fizikai gondviseléséről beszél először. De amikor arról tesz bizonyságot, hogy nem kell félnie, és Isten felüdíti a lelkét, akkor szintet lép, és olyan mélységét mutatja meg az Istennel való kapcsolatnak, mely nélkül a manna és a megszaporított kenyér és hal is értelmét veszti. Erről beszél Jézus is a csoda után, mikor az emberek újra csodára kérik, ahelyett, hogy meglátnák benne Isten fiát. Mert Dávid Istennel való kapcsolatának valódi értelme abban állt, hogy Isten többet látott Dávidból, mint hús és vér, és többet adott Dávidnak, mint hús és vér szükségletei. Amikor azt olvassuk a Zsoltárban, hogy az Úr felüdíti Dávid lelkét és a mi lelkünket is, akkor többről van szó, mint egy kellemes üdítő hatása. De még annál is többről beszél az eredeti nyelv, mint amit a hosszú távfutó él át a frissítőpontokon. Amikor azt olvassuk, hogy Isten felüdíti a lelket, az azt jelenti, hogy Isten helyreállítja a lelket, a lelkünket. Hogyan? Azáltal, hogy megjelenik nekünk, hogy valósággá lesz az életünkben. Ahogy valósággá lett Izrael életében, mikor gondot viselt róluk. Ahogy valósággá lett Dávid életében is. Például akkor, mikor egy paritjával a kezében legyőzte Góliátot. Ahogy az új szövetségben felüdítette a nagypéntek után bánkódó tanítványok lelkét, a feltámadt Jézus megjelenése. Ahogy helyreállította 3000 ember Isten kapcsolatát, a pünkösdi lélek kitöltetése. Isten helyreállítja a lelkünket. Mit jelent ez? Először is azt a nagy helyreállítást,
mely már a miénk is lehet, ha hisszük és valljuk, hogy Jézus Krisztus a megváltunk. Ez a legfontosabb, az Istennel való kapcsolatunk helyreállítása. Másodszor pedig azt az állandó megújítást és helyreállítást jelenti, melynek szükségét mindannyian tapasztaljuk, hiszen jobb korszakok után nehezebbek következnek, és bármennyire is akarjuk, cipeljük a sorsunkat, de néha nem bírjuk el. Hiába élünk Isten közelében, szükségünk van arra, hogy legyenek olyan pontok az életünkben, mikor Isten megújít bennünket. Amikor a lelkünk szomorú, felfrissít, amikor bűnnel teli, akkor megszentel, amikor gyenge a lelkünk, akkor megerősíti, mikor bolyong, akkor visszahív magához. Isten jelenlétében, az ő gondviselésében van felfrissülés. Ez a legnagyobb evangélium mára, a sok-sok elfáradásban, a megunt bezártságban, a járványtól való félelemben, a motiválatlanságban. Isten örömhírt akar ma neked mondani. Nála van megújulás, nem csak a testünknek, hanem legfőképpen a lelkünknek. Jövő héten együtt is felüdülhetünk az ő házában. A 23. Zsoltár 3. versének legkülönlegesebb tagmondata az utolsó 2 szó. Dávid elmondja, hogy Isten felüdíti a lelkét, és igaz ösvényen vezeti őt, indoklásként pedig ezt mondja, az ő, mármint Isten nevéért. A jó pásztor minden cselekedete mögött végső indokként Isten nevét nevezi meg a zsoltáros. Egy olyan nevet, melyet az Ószövetség emberek ki sem mondhatott, melyet különböző trükkökkel helyettesített. Hogy lehet Isten neve a végső okagondviselésben? Kérdezhetnénk kicsit önérzetesen. Isten akkor nem is Dávidért és értünk, hanem önmagáért, saját neve megóvásáért cselekszik. Miért Isten neve az indoklás a gondviselésről szóló hálaadásban? Miért Isten nevével magyarázza Dávid a gondviselést? Miért nem az irántunk érzett szeretetével? Nem azért, mert Isten ne szeretne bennünket, és nem is azért, mert nem vagyunk neki elég fontosak, hanem pont az ellenkezőjéért. Amikor Dávid azt mondja, Isten az ő nevéért gondoskodik testünkről és lelkünkről, akkor annak az Istennek a nevét hívja magyarázatul, akinek túlcsorduló szeretetéből létrejött a világ, aki a bűneset után sem pusztította el az embert, hanem esélyt adott neki, hogy megújuljon, hogy helyreálljon a vele való kapcsolata. Azért a saját nevéért cselekszik Isten, mert ez a név a biztosítéka a mi életünknek. A Szent Isten neve, aki Jézus Krisztusban emberélet értünk, hogy ezáltal helyreállítsa a lelkünket teljes mértékben. Sőt, annak az Istennek a neve a gondviselés indok ebben a Zsoltárban, aki Jézus Krisztusban nekünk adta az ő nevét, hogy róla neveztessünk el keresztjénekké, Krisztushoz tartozókká, Isten megváltott gyermekeivé. Isten neve a legszentebb név, mely nem tűri a bűnt. De Isten az az Isten, aki szentsége ellenére gondoskodik a bűnös emberről, közel lép hozzá, meg akarja újítani nem csak a testét, de a lelkét is, és az igaz ösvényen akarja vezetni őt. Isten nevéért pásztoroltnak lenni a legnagyobb kegyelem, mert ha ő, a Szent Isten pásztorol bennünket, akkor mi is megszentelődünk. Isten szentsége látszik az ő népén, rajtad és rajtam. Látszódnia kell. Úgy kell élnünk, hogy őt lássák rajtunk. Hogy amikor a világ a keresztjénnek nevez bennünket, akkor ne lehessen gúny és számonkérés a hangjában, hanem csak őszinte csodálkozás. Ilyen jó keresztjénnek lenni. Nem súlyos lelkiismereti válságba akarlak hozni ezekkel a mondatokkal, hanem azt akarom elmondani, hogy mennyire nagy csoda, hogy Isten már az Ószövetség népét is az ő szent nevéért pásztorolta, hogy a zsidókat saját népének mondta, és mennyivel nagyobb csoda, hogy Jézus Krisztusban nekünk ajándékozta az ő nevét. Mi Isten gyermekeinek neveztetünk, és úgy szólíthatjuk őt, Atyánk. És a mi mennyei Atyánk úgy vezet bennünket, hogy testünkről és lelkünkről is gondoskodik az ő szent nevéért. Amen. Imádkozzunk. Mennyei Atyánk, hálával állunk meg ma Te előtted, hogy Atyánknak szólíthatunk, hogy ismerhetjük az igaz utat és a Te felüdítő közelségedet. Köszönjük neked, hogy hozzá tartozhatunk, hogy tudhatjuk nálad a legnagyobb félelmekből is van kiút. Te a legsúlyosabb helyzetekben is mellettünk állsz, erőt akarsz adni nekünk. Így hozzuk eléd Istenünk mindazokat, akik most nehézségben vannak,
azokat, akik betegek, vagy szerettükért aggódnak. Kérünk Istenünk országunkért, adj bölcsességet nekünk a nyitásban. Hálával áldjuk a te 3-szor szent nevedet, hogy jövő héten újra kinyithat a templomunk, és beléphetünk a te házadba. Vigyázz ránk, kérünk, formáld és erősítsd a mi közösségünket a sok-sok elmaradt találkozás után. Gyűjts össze bennünket újra, Istenünk. És hálaadással köszönjük meg neked, Istenünk, a mai ünnepet. Köszönjük neked az édesanyáinkat. Köszönjük, ha még személyesen ott lehetünk mellettük. És könyörgünk mindazokért, Istenünk, akik már csak emlékezhetnek az édesanyjukra. Te vigasztald őket a fájdalmukban. Köszönjük a gyülekezetünkben lévő édesanyákat, nagymamákat, dédmamákat, az ő életen áttartó munkájukat. Kérünk Istenünk, hogy vigyázz rájuk, vezesd őket a te keskeny utadon, ahogy eddig is tapasztaltuk, hogy vezeted őket, és vezetsz bennünket is. Amen. Most pedig fogadjuk Isten áldását. Növekedjetek a kegyelemben és a mi Urunk, üdvözítő Jézus Krisztusunk ismeretében. Övé a dicsőség most és az örökké valóságban. Amen. Áldás békességet!